Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Most itt vagyunk a Szent Mihály templom táborában, Mária Pócson, és itt tartunk egy rendkívüli kerekasztal beszélgetés podcast alkalmat, amely mai alkalmon arról a témáról fogunk beszélgetni, hogy a második vatikáni zsinatot követően hogyan alakult a régi ritus helyzete általánosságban a világban. Ugye beszéltünk már korábban a második vatikáni zsinat alatt, előtt és után zajló reformfolyamatokról, beszéltünk arról is, hogy Magyarországon hogyan alakult ki a mi közösségünk, illetve az egyházzenész mozgalom, amelyre mi kapcsolódtunk. De aki a régi ritussal kapcsolatba kerül, abban sokszor felmerülnek kérdések, amikor a világból érkező híreket látja, különféle csoportosulásokat, hogy hova tartozunk mi erről a meglátásunk, és igazából mi történt egyáltalán, milyen attitűdök alakultak ki a régi ritussal kapcsolatban a második vatikáni zsinat után. Talán onnan indíthatjuk a témát, hogy a második vatikáni zsinatot követően felmerült valakikben az igény, hogy a régi rítussal maradjanak, ne kelljen átváltaniuk az új rítusra. Kik az első szereplők, vagy mik az első helyzetek, amikor ez felmerült, és mi volt erre a reakció a Vatikán részéről? Gellért atya? Hát ugye tudjuk, hogy amikor 1967-ben elkészült az új rítusnak az első kísérleti változata, akkor ugye jó pár püspök bíboros jelen volt ezen a celebráláson, ugye a Sixtusi kápolnában, és utána szavazniuk kellett, hogy jóvá hagyják vagy sem. És hát lényeg az, hogyha egybe vesszük a negatív véleményeket, és azt, hogy jóvá hagyjuk, de bizonyos többé-kevésbé jelentős javításokkal, akkor ezeknek a negatív vagy mérsékelten negatív hangoknak a száma az felülmúlta a pozitív véleményeket. Na most ezért ugye ezt már akkor egy kicsit átalakították, és amikor 1970-ben megjelent a hivatalos ugye, mintakiadása az új misszálénak, akkor bár ugye megjelent egy nagyon híres, kritikus tanulmány, 2 bíboros tollából, ez az úgynevezett ottaviani intervenció, még egy Bacci nevű bíboros is hozzá csatlakozott, akik inkább teológiai oldalról tartották ugye ezt az új rítust elégtelennek, mondjuk a Trienti zsinat kánonjainak a fényében, tehát hogy nem eléggé fejezi ki azt a fajta eukarisztikus teológiát, amit a Tridenti zsinat a reformációval szemben állva megfogalmazott. És talán ennek hatására is, ugye 6. Pál már ugyanebben az évben, 1970-ben engedélyezte először az idős papoknak, akik úgymond képtelenek megtanulni ebben az idős korukban az új rítust, tehát hogy továbbra is végezhessék a régit, de azzal a jelentős korlátozással, hogy ez csak magányosan végezhetik, tehát hívek nélkül, teljesen ugye privát körülmények között, illetve az angoloknak volt ez a nagyon-nagyon híres kérvénye, amit nem is katolikus hívek, hanem az angol közéletnek néhány nagyon jelentős személyisége, élükön Agatha Christie-vel, aki ugye maga sem volt katolikus, azonban kulturális szempontból olyan értéknek tartotta a hagyományos liturgiát, hogy hát egy kicsit ő maga is aktívkodott a kortársai a közélet jelentős személyiségi körében. Hát lehet, hogy mondjuk a mi számunkra ismerősnek csenket Yehudi Menuhin, ugye a híres ugye, karvezető, aztán ugye Graham Greene, Robert Graves, stb. Tehát ilyen írók is, költők is, színészek, különböző, tehát kulturális tehát a kulturális életnek a nagy szereplői, és ezt a kérvényt Hínen bíboros, Westminster érseke 6. Pál pápa elé terjesztette, aki ugye a legenda szerint átnézve az aláírók listáját megakadt a szeme Agatha Christien, és hát meg is engedte Anglia számára, hogy ugye bizonyos körülmények között a 65-ös és a 67-es újítások figyelembevételével lehessen végezni
a zsinat előtti liturgiát, ez volt a híres Agatha Christie Indultum, és hát hozzátehetjük még azt, hogy ez nem véletlen, hogy Angliába született, hiszen ugye Angliában nagyon erős volt már ugye a reformáció idején, első Erzsébet idején is, az ellenállás, ugye az újonnan bevezetett anglikán rítus ellen, amely hát próbált azért megőrizni a katolikus liturgiának a külső szépségeit, de teológiailag ugye hát jelentős változásokat vezetett be, és emiatt aztán a katolikusok hát vérre menően ugye a vértanúságig ellenálltak az új anglikán liturgiának, tehát az ő számukra az ő identitásuk szerves része volt a ugye zsinat előtti, illetve hát a tridenti liturgiának a megőrzése, annak a védelmezése és az amelletti kitartás. Miklós, hogy látod ezeket a kezdeti folyamatokat? Talán az angliai eseményekhez kapcsolódnék inkább. Tehát azt tudjuk és ismerjük, hogy a teológiai kifogások azok hogyan merültek föl, és lényegében ketté is bonthatjuk a régi rítus megőrzésére, fenntartására irányuló kísérleteket abból a szempontból, hogy az egyik oldalon a liturgia az nem az elsődleges terepet jelentette, hanem a szimbóluma, a kifejezője volt bizonyos teológiai meggyőződéseknek, adott esetben bizonyos ebből fakadó társadalmi, szociális, sokszor politikai gondolatoknak. Ugye ma is sokszor halljuk ezeket, hogy a egyes csoportoknak legalább akkor a problémája van mondjuk az ökumenizmus vagy a vallásszabadság második vatikáni zsinat által megfogalmazott koncepciójával, mint a liturgiával. A másik oldal, amiért ez az angol vonal fontos, az az, hogy van egy elsődlegesen liturgikus megközelítés is, amely a liturgiában valami önmagában értékeset és fontosat lát. Nyilván erre nagyon könnyű azt mondani, hogy ez valamiféle esztetizálás, a kulturális örökségvédelem és így tovább, de sokszor érdemes ezekre a hangokra hallgatni, mert éppen ma reggelinél az egyik barátunk ezt a nagyon szerintem tartalmas hasonlatot fogalmazta meg, hogy gyakran látjuk azt például a népi kultúrákban vagy távoli kultúrákban, hogy magának a kultúrának a hordozói nincsenek tudatában annak, hogy miük van. Tehát a népművészetben a tulipános ládát kirakja lomtalanításkor és vesz valamit az IKEA-ban, mert szerinte az a modern, értékes és praktikus, és akkor megy a gyűjtő, akinek nem sajátja a népi kultúra, és összekaparja a romjait ennek a hagyománynak valahonnan máshonnan. Na most ki az igazi hordozója a népi kultúrának? Nyilván az a paraszt, aki kirakta a tulipános ládát lomtalanításkor. De ki az, aki föl tudja mérni ennek az értékét? Sokszor a kívülálló. És valami ilyen kívülállók voltak ezek az angol jó emberek, nem csak angolok, mit tudom én, Segovia, a híres gitárművész is köztük volt, akik néha nem katolikusként, távoli szimpatizánsként, de ebben láttak valamit, amit mi sokszor nem látunk, mert benne vagyunk a rendszerben. És még egy fontos elemet kiemelnék, ugye a régi liturgia elleni, és az általa közvetített egyházkép elleni kifogások sokszor arra mennek vissza, amit már egy korábbi beszélgetésben említettem, hogy a katolikus egyház korábbi attitűdje és formavilága összekapcsolódott valamiféle feudális, elnyomó, hát ismerjük a mantrát, tehát az elnyomó keresztény fehér ember imázsával. Aki ugye tönkretette a világot, kifosztotta a rabszolgasság, stb. A fehér férfi, bocsánat. Angliában azért volt szerencsésebb a helyzet, mert szemben mondjuk Franciaországgal vagy a mediterrán világgal a katolikus egyház nem a korábbi elitek vallása volt, és a hozzá kapcsolódó liturgia nem azt a fajta triumfalizmust fejezte ki, hogy Christus vincit és leuraljuk a földkerekséget, hanem épp az ellenkezőjét. Angliában ez egy kisebbségi vallás volt. Az 1870-es évekig illegalitásban élt, tehát az egész egyházszervezetet akkor szervezték újra. Elvileg
A katolikusok ki voltak tiltva a közéletből, az egyetemekről, az állami pozíciókból. Kiknek a vallása volt a katolicizmus? A szegény ír bevándorlóké, akiket az éhhalál elől menekültek Írországból, gyári munkások voltak, a legalantasabb feladatokat végezték el. És ez a szerencsés pozíció, hogy ugye manapság is ebben élünk, hogy sokszor ma már azon versenyeznek csoportok, hogy ki a nagyobb áldozat. Azzal lehet megnyerni egy háborút, hogy én vagyok az igazi áldozat, engem üldöznek, nem titeket. Tehát értjük, most az angol katolicizmus az ebben a szerencsés üldözött pozícióban találta magát. Sőt, az egészet megerősítette az, hogy a 19. század óta Angliában a romantikus érzésvilágnak egy sajátos iránya élt és fejlődött, amelyik erős nosztalgiákat táplált a középkor és a középkorhoz kötődő formák gondolat, például a prerafaelita mozgalom egy ilyen elem, az angol neogótika, amelyik a Harry Potterig menően meghatározza az egész képvilágunkat az angol kultúráról, az ennek a része. Anglikán szerzők voltak azok, akik felfedezték a saját középkorukat, elindítottak olyan nagy forráskiadás sorozatokat, mint először a Surtees Society, aztán a Henry Bradshaw Society. A korabeli szépirodalomból is látjuk, hogy ez az anglokatolikusnak nevezett mozgalom. Ennek volt része a Newman részéről ismert oxfordi mozgalom is. Az nem csak egy elméleti visszanyúlás volt a patrisztika felé, hanem egy liturgikus megújulás is. Egy elfordulás a puritanizmustól. És érthető módon ez az anglikán vonalon is meglevő hagyomány, ez részben megtalálta a maga kapcsolódási pontjait egy ilyen hiteles, liturgikus, ritualizált katolicizmushoz. És ez a két pillér, tehát az elfordulás a puritán elemektől, ami nagyon nem felelt meg a korai 20. század, illetve a romantika érzésvilágának, és ez a mondjuk úgy egy szerencsés áldozati pozíció táplálta, vagy adta az erejét az ottani sajátos megújulásnak. Emellett a kettő irány mellett ugye van a leghíresebb irány, aki szembe helyezkedett az új rítus bevezetésével, az Lefebvre püspök volt. Mit tudunk az korai évekről, hogyan indult neki a mozgalma, tulajdonképpen mi is volt ez, hogyan indult az el, és hogy volt a Vatikán részéről a reakció erre? Gellért atya? Azt nagyon fontos azért kiemelni, hogy elsősorban nem liturgikus kifogások vezették Lefebvre érseket. Tehát ő maga ugye jelen volt a zsinaton, aláírta az összes zsinati dokumentumot, ez ugye ellenőrizhető tény, és tudjuk azt is, tavaly, amikor éppen néhány minisztránssal voltunk Franciaországban, a Fongombói apátságban, ahol ugye hát tulajdonképpen a régi rítust a 65-ös változatában celebrálják, a magánmisében a 62-es változatában, tehát egy hagyományos rítusú bencés apátságról, egyébként nagyon virágzó és folyamatosan növekvő apátságról van szó, és hát ott még van olyan atya, aki személyesen mondta nekem, hogy bizony az ő falai között, az ő apátságukban Lefebvre érsek celebrálta az új rítust, és papot is szentelt új rítusban. Tehát, hogy ez egyáltalán nem volt az ő részéről egy olyan kizárólagos dolog. Ugyanakkor például a Vatikán is mondjuk olyan papoknak, akiket azóta szenté avattak, például a Escriva, az Opus Dei-nek az alapítója, José María Escriva, illetve Pio atya, ugye, akik kérték, hogy továbbra is celebrálhassanak a régi rítus szerint, személyesen Annibale Bugnini, az új rítusnak az atya, dekrétumban megengedte, hogy ezt tovább is tehessék. Tehát a liturgia terén ez nem volt olyan éles törés, viszont Lefebvre érsek, ahogyan látta a zsinatnak az egyéb változtatásait, amint említettük is, az ökumenizmust, a kollegialitást, a vallásközi párbeszédet, illetve hát egy általános fellazulást a szerzetes élet területén. Ugye Lefebvre érsek a zsinat idején, tehát ő már nem megyéspüspök volt, hanem a Szentlélek atyáknak, egy szerzetes rendnek volt
a generálisa, tehát a legfőbb elöljárója, és hát látta, hogy ez a zsinat az ő rendjén belül is egy általános fellazulást, fegyelemvesztést eredményezett, és hát ezért ő lemondott ugye a generálisi posztról, és hát úgy gondolta, hogy nyugdíjasként még ezt a pár évet ezt valahogy átvészeli, amit a Jóisten még ad neki. És aztán folyamatosan fölkeresték őt kispapok, különböző ugye egyházmegyékből, akik szintén úgy nehezményezték a föllazulást, a teológiának a különböző ugye hát protestantizáló irányba való eltorzulását, és kérték, hogy valamit tegyen értük, hogy gyűjtse őket maga köré, hogy tegye lehetővé számukra, hogy ők egy hagyományos papképzésben részesülhessenek, és hát ilyen módon válassanak pappá. Úgyhogy hát ugye ő eleinte az ekkóni püspöktől, ugye svájci, a francia Svájcban található ez az Ekkon nevű település, amely azóta is a Lefebvre mozgalomnak a központja. Ugye tehát ott hozott létre egy szemináriumot, és hát a kispapjai a Friburgi Egyetemre jártak, amely még elég katolikusnak bizonyult, hogy alkalmas legyen az ő képzésükre, és még egy engedélyt is kapott a helyi püspöktől, egy ilyen papi közösség, egy ilyen apostoli élettársasága megalapítására. Tehát ez az egész mozgalom egy egyházi jóváhagyással indul, úgymond a hivatalos egyház keretein belül, és a liturgia az egyáltalán nem jelenti az elsődleges gondot az előzőek ismeretében. Tehát eleinte még nagyon bizonytalan volt, hogy akkor pontosan melyik stádiumhoz ragaszkodjanak. Tudomásom szerint először a 65-ösbe egyeztek meg, tehát a 62-es az csak később került terítékre. És azért tegyük hozzá, hogy egyébként időközben, 1980-ban, akkor már II. János Pál pápa kiadott egy olyan dokumentumot, a Quator ab hinc annos, ahol az angliai ugye, engedélyt a régi ritus időkénti végzésére, azt kiterjesztette az egész világra, a megyés püspökök hatáskörébe utalva a dolgot. Tehát, hogy nem látjuk még ekkor sem ezt a nagyon éles ellenállást, és pláne nem a liturgikus központú ellenállást. Miklós, ez az attitűdhöz van? Azt hiszem nincs. Mindent elmondod, igen. És akkor ugye ez a mozgalomnak tulajdonképpen egy ilyen vízválasztó pontja, ugye ezek a híres püspökszentelések. Ennek mi volt a története, hogy zajlott ez a Vatikánnal, és végső soron hogy is futott ki ide ez a történet? Na hát ugye úgy tűnik, hogy a francia püspököknek eléggé zavaró volt Lefebvre-érseknek a személyisége, tehát ilyen vad szemináriumnak nevezték ezt az ekkóni szemináriumot. Próbálták ugye elérni a Vatikánba ennek a betiltását, bezárását, és úgy tűnik, hogy azt tudjuk, hogy 6. Pál pápának elég erős francia kapcsolatai voltak. Tehát ő jól tudott franciául, kapcsolatban volt a francia értelmiségi elittel is, és hát több adat arra enged következtetni, hogy folyamatosan ugye próbálták befeketíteni egyes francia körök a Lefebvre-érseket 6. Pál szemében, tehát hogy ugye tudjuk, hogy nagyon sok probléma megoldódik, hogyha az ellenfelek leülnek szemtől szembe beszélgetni személyesen. Problémák ott kezdődnek, amikor nem beszélgetnek egymással, hanem közvetve ugye különböző áttételes utakon értesülnek a másik véleményéről, és hát egyre inkább torzul ez az egész kép, és egyre inkább lelkületben is eltávolodnak egymástól, és hát ez történt ebben az esetben is, hogy például vannak ilyen beszámolók, hogy amikor végre sikerült találkozni a 6. Pálnak és Lefebvre-érseknek, hogy akkor ugye a 6. Pál azt mondta Lefebvre-érseknek, hogy hát ön miért lett az én ellenségem, meg hogy miért ágál ellenem. Tehát, hogy eleve ez volt az ő benyomása, vagy az ő információja, hogy Lefebvre-érsek kifejezetten a pápa ellen
ágál, holott neki egyáltalán nem ez volt a célja, sőt ugye időközben megjelent az ő mozgalmán belül a szénevakantista vonal, akik ugye egyenesen tagadták 6. Pálnak a törvényes pápaságát, megválasztását, és ezeket Le Verrier következetesen kizárta. Tehát ő nem akarta, hogy az ő követői a pápával szemben álljanak, vagy őt kétségbe vonják, viszont szeretett volna valamilyen megegyezést. Hát ugye nagyon bonyolult ez az egész történet, de lényeg az, hogy ugye ahogyan egyre idősebbé vált Le Verrier, talán akkor már diagnosztizáltak is nála valamiféle daganatot, hogy ő aggódott a mozgalmának a jövője miatt, amely ugye egyre inkább nemzetközivé vált, elterjedt más országokban, egyre több ugye kispap csatlakozott hozzá, papok is olykor, és hát ugye azt akarta, hogy a halála után legyen biztosítva ugye a szentelések folyamatossága, tehát olyan püspökök, akik régi rítusba fölszentelik ezeket a kispapokat, és lehetővé teszik számukra, hogy ugyanebben a rítusban folytassák a papi szolgálatot, és ezért kért ő igazából püspököket a Vatikántól. Aztán nagyon sokáig, hát ez ugye vita volt, hogy egy püspökök vagy többet, Le Verrier többet szeretett volna, tekintettel a mozgalomnak a nemzetközi jellegére, a sok utazásra, a szétszórtságra, ugye a Vatikán csak egyet akart biztosítani, és hogy tegyük hozzá, hogy a Vatikán részéről most már a fő tárgyaló partner József Ratzinger bíboros volt, akiről nem mondhatjuk, hogy ellenszemmel viseltetett volna a mozgalom iránt, vagy a régi rítus iránt, ugye figyelembe véve a pápai tevékenységét is, később a Summorum Pontificumot is, a többit, de minden esetre nem akarta, hogy ebből egy szakadármozgalom váljék, egyfajta ilyen gettó vagy szekta az egyházon belül, tehát ezért próbálta ő ugye biztosítani azt, hogy legalább egy legitim püspököt kapjanak, és Le Verrier már alá is írta ezt a megegyezést, amit a Ratzinger bíboros fogalmazott meg, csak hát a következő éjszaka valahogy ugye mégis meggondolta magát, és akkor megtörténtek ezek a püspök szentelések 1988. június 30-án a pápa engedélye nélkül. És hát ez volt az első nagy ugye szakadás igazából. Miklós, ehhez még hozzáfűzni valamit? Csak a franciaországi kontextus szerintem elég fontos ehhez érzékelni. Ugye a mai napig látjuk ezt akár a hírekből is, hogy Franciaország egy végletesen megosztott ország. Ugye politikailag is látjuk, hogy lényegében a mai önmagát centristaként bemutató politikai vezetés az azáltal tud talpon maradni, hogy az ország többsége az a két úgynevezett szélsőség felé húz. Ezek nagy tömegeket jelentenek, de egymással nem tudnak kiegyezni. És aki akár az irodalom, akár a filozófia szintjén követte a háború utáni Franciaország fejleményeit, látja, hogy nagyon erős olyan értelmisége volt, amelyet mi itt ultraprogresszívnek, sokszor marxistának tekintenénk. A másik oldalon viszont ott voltak lényegében a francia forradalom óta öröklődő, konzervatív, katolikus nemzeti hagyományok, amelyek nagy támogatást kaptak ott is egy bizonyos romantikus megújulásból. És ezek az erők, ezek a társadalmi csoportok a mai napig megvannak, szinte törzsként állnak egymással szembe. Én nem gondolom, hogy a Le Verrier szemben álló francia püspökök vagy teológusok, azok kimondottan rosszat akartak volna az egyháznak, de ezzel a szituációval találták magukat szemben, és nyilván valamiféle orvosságot kerestek arra, hogy hogyan tudják a francia katolicizmust pozícionálni ebben a háború utáni világban. Egy korábbi beszélgetésben már utaltam mondjuk a gyarmatbirodalom felbomlására. Nagyon érdekes, hogy ugye Le Verrier annak a rendnek volt előjárója, akikről például a Sarah bíboros is megemlékezik a saját önéletírásában. Ugye a Sarah bíborosnak, mint egy guineai fekete fiúnak, rendkívül imponált, hogy egymás után jönnek ezek a francia-európai papok, akiknek a fele meghal a helyi betegségekben Nyugat-Afrikában, és ők mégis annyira fontosnak tartják őket, hogy az életüket
áldozzák az ő misszionálásukért. Tehát az ő nézőpontjukból a gyarmatosítás az nem valami elnyomó apparátus volt. A kedvenc helyem Sarah Bíborostól, amikor elmondja, hogy a gínai tankönyvben megtanulta, hogy ő a galloktól származik. És ő ezt megtisztelőnek tekintette, hogy a franciák azok mintegy integrálják őt a származása, a bőrszín, az eltérő hagyományai ellenére a saját identitásukba. És ugye nyilvánvaló abból, hogy a gyarmatbirodalom felbomlása után is nem mindenki gondolta úgy, akár arab származásuként, akár afrikai származásuként, hogy neki jobb lesz majd az önállóvá váló helyi közösségekben, és nem pusztán megélhetési bevándorlóként kerültek Franciaországba. Ugye van a híres Bazi nagy francia Lagzi című film, ott is ugye az elefántcsontparti apuka a legnagyobb francia nacionalista és konzervatív az egész felhozatalban. Tehát ez kifejez valamit ebből a világból. És én azt hiszem, hogy itt két önmagában jóindulatú modell vagy projekt állt egymással szembe. Az egyik úgy akarta megmenteni Franciaországot a katolicizmus számára, hogy megpróbál nyitni azok felé, a rétegek felé, amelyek kívülállónak érezték magukat ehhez a hagyományos, felsőbb osztálybeli, royalista, vagy konzervatív, vagy legalábbis gólista elit számára, már nem tudom, hogy kezdtem a mondatot, és integrálni az összes többieket, és ennek van létjogosultsága. A másik oldalon pedig azt az általános erjedést élték át, és azt látták, hogy ezek a módszerek akár jó, akár rossz indulatúak, de szétzilálják az egyház identitását, az ország identitását is, ahogy beszéltünk róla, a szerzetesi fegyelmet, azt a fajta papi áldozatkészséget, amelyik miatt vonzó volt a papi pálya, ami miatt Európa misszionáriusokat tudott küldeni szerte a világba, és látjuk, hogy más szempontból pedig nekik volt igazuk, hiszen ma már az afrikai, ázsiai misszionáriusok vannak nálunk, hogy úgy, ahogy kiegészítsék a paphiányt. És ugye nagyon fontos talán olvasni Lefebvre szövegeit, vagy akár megnézni őt fényképen. Tehát ahhoz miközben a nevéhez és a mozgalmához az utókor a merevség, a rugalmatlanság, a befelé fordulás gesztusait kötötte, Lefebvre egy élettel teli, mosolygós, kedves, tehát a lelkipásztori képességek csúcsán álló embernek hat. Nem véletlen, hogy 23. János pápa a legmagasabb kitüntetésekkel díjazta őt, és nagyon nagyra értékelte. Tehát ő nem az a kockafejű, csökött konzervatív volt, aki neki megy a falnak. Ő egy lelkipásztori érzékenységtől és személyes önfeláldozástól befolyásolt, meghatározott személyiség volt. És nem biztos, hogy ugyanígy döntött volna, hogyha évtizedes távlatban látja, hogy hová alakul a mozgalma, és milyen újabb problémákat vet föl, és ezt úgy mondom, hogy szubjektíve nagyon sokat meg tudok érteni ennek a mozgalomnak a döntéseiből, akkor is, ha nem tudom őket helyeselni. És talán itt elérkezünk, ugye már érintettük ezt, voltak ezek a püspökszentelések, ezt egy kicsit fel tudnátok vázolni, hogy mi is itt a dilemma, pontosan mi az egyházi szabályozás a püspökszentelésre, általában ennek hogy kell történnie, és mivel járt ez Lefebvre-sek és a közössége számára, hogy megtörtént ez a püspökszentelés. Gellért atya? Hát ugye a püspökszentelésnek azért van az egyház jogban, meg a liturgiában is egy kiemelt szerepe, mert ugye a püspök az, aki tovább viszi az apostoli jogfolytonosságot. Tehát az egyetlen olyan része a hierarchiának, aki képes püspököket szentelni, vagyis ha van püspökünk, akkor biztosítva van az összes szentség, az összes szertartás, a teljes liturgikus élet, a kegyelmi élet, és nyilvánvaló, hogy hát ez egyfajta önállóságot is jelent. Most nem véletlen, hogy azért az egyházban sohasem volt az szokás, hogy bizonyos mondjuk szerzetes rendeknek, vagy lelkiségi mozgalmaknak, vagy ilyen hívők csoportjának legyen saját püspökük. Tehát a püspök az arra való, hogy az egyháznak a
alapegységét, az egyházmegyét kormányozza, ami alapvetően területi egység. Persze vannak kivételek, mondjuk a leghíresebb a tábori püspökség, amely általában egy egész ország területére kiterjed, de ugye ez egy személyi jurisdikció, tehát amely nem területre, hanem személyekre terjed ki. De mégis azért ez egy szokatlan dolog, hogy végül is egy papi közösség követeljen ugye saját püspököket. Tehát ezáltal függetlenné válik a megyés püspököktől, tehát nem kell megkérdezni a megyés püspököt, hogy milyen kedvében van, hogy fölszenteli a kis papjainkat, vagy nem, hogy engedélyezi-e, hogy ugye mi kápolnát nyissunk, vagy házat nyissunk az ő területén, vagy nem. Tehát nagyon érzékeny ez a kérdés. És ugye Lefebvre mindig úgy fogalmazta az ő gondolatait, hogy ő nem megyés püspököket akar, mint hogy ő maga se volt megyés püspök. Tehát miután neki sincs a pápától joghatósága, jurisdikciója, hogy ő ugye egy bizonyos területet kormányozzon, ő maga se adhat ilyen területet, ilyen joghatóságot az általa felszentelt püspököknek, csak hát ugye úgy nevezte ezeket a püspökeit, hogy segédpüspökök. Tehát a 10. Szent Pius papi testvérület segédpüspökei. Ez megint egy kicsit azért jogilag problémás, mert a segédpüspök az egy megyés püspök mellett áll, és az adott területre, tehát a megyés püspökre rábízott területre, vagy személyi körre vonatkozik. Olyan segédpüspök nem létezik, aki bárhol a világ bármelyik pontján megjelenhet és végezhet a megyés püspök megkérdezése nélkül bármilyen szertartást. Szentelhet, templomokat nyithat, kápolnákat, házakat alapíthat. Tehát az ilyen püspököt úgy hívjuk, hogy bíboros. Bíborosoknak van általában ilyen exempt joga, ami közvetlenül a pápától származik. Tehát, hogy ez egy kicsit, bocsánat, de azt kell mondani, hogy fából vaskarika, hogy ilyen állatfaj nem létezik a püspöki ugye, hierarchiába, hogy segédpüspök is mégis univerzális, mindenre és mindenkire kiterjedő jurisdikciója van. Tehát ezért volt a Vatikánnak kifogása ezzel ellen, hogy ezt jogilag valahogy meg kell fogalmazni. Ugye. Aztán későbbiek folyamán próbáltak ilyet ráhúzni, hogy személyi prelatúra, ugye az egyetlen ilyen, ami létezik a világon, az Opus Dei. Annak is volt egy püspöke, ami csak a mozgalom tagjait, az Opus Dei szervezet tagjait foglalta magába, de például látjuk azt, hogy Ferenc pápa már, amikor meghalt a püspökük, az utódot nem nevezte ki püspökké. Tehát azt akarta, hogy ez is úgy működjön, mint a többi szerzetes közösség, hogy egy pap lesz majd a vezetője. És a Pius társaságban is érdekes, hogy jó ideig ugye Lefebvre érseknek a utódja a fellépüspök lett, mint rendfőnök. Tehát ő nem mint püspök vezette ezt a mozgalmat, hanem mint rendfőnök, akit megválasztottak a mozgalom papjai. De most, hogy lejárt ugye fellépüspöknek ugye nem tudom, hanyadik mandátuma, most megint egy papot választottak ki. Tehát nagyon érdekes, hogy ugye az ő mozgalmukon belül egy pap elöljáró parancsol a püspököknek. Nevez ki püspököket, de most már egy kicsit messzire mentünk. Tehát, hogy látjuk már ebből is, hogy jogilag ez egy nagyon-nagyon bonyolult kérdés, és nem véletlen, hogy Rómának vannak aggályai ezzel kapcsolatban. És mi lehetett akkor mégis a motiváció Lefebvre érsekben? Mi indította őt arra, hogy mindenképp püspököket szeretne szentelni? A túlélés. Az, hogy ne függjön a megyés püspököktől, akik ugye, hát még ma is, de az ő idejében főleg ellenséges módon viseltettek az ő mozgalma és az ő ugye, ideológiája iránt. Miklós, te hogy látod ezt a püspök szentelést és ezt a dilemmát? Erről nehéz úgy beszélni, hogy az ember valahol nem mondja rosszat, de ezért megpróbálok. Talán két szempontot emelnék ki. Az egyik az az, hogy maga ez a modell egyébként körülöttünk van. Tehát ismerjük el, hogy az egész világ átalakul körülöttünk, pontosan ebből a szempontból. Míg a régebbi világ, ahol a kommunikációnak, a személyes érintkezésnek voltak térbeli korlátai, az mondjuk, hogy regionálisan, territoriálisan szerveződött. Nyilván az ókortól kezdve az egész egyház szervezet erre épül. Aki nem volt különös lehetőségek birtokában, az ugye a 7. faluig jutott el maximum egész életében. És nyilván az egész plébánia hálózatot, az egyházmegyék hálózatát ez a világkép
építette föl. Látjuk, hogy ez már nagyon régóta, tehát már 1000 éve hanyatlik. Ugye nagyjából a 11. századig egy püspököt úgy tekintettek, mint aki el van kötelezve életfogytiglon az egyházmegyéjének. Gyűrűt kapnak, mint összeházasodnak az egyházmegyéjükkel, és például ezért volt, hogy az első évezredben a pápává választható személyek, azok nem püspökök voltak, hanem a legesélyesebb papábilis személy az mindig az archidiákonus, tehát a pápa mellett szolgáló diákonus volt, és valóban papokat, diákonusokat, tehát a klérus alsóbb szintjein levőket választhattak meg pápának, hiszen ha mondjuk Osztria püspöke voltam, akkor nem lehettem utána Róma püspöke. Ez a 11. századtól megváltozik, és azóta egyre jellemzőbb az a modell, amit ma mindenütt látunk, hogy lényegében az egyes püspökségek azok állomásai lehetnek egy karriernek. Egy tehetséges klerikus először egy félreeső vidéki püspökségnek lesz a püspöke, aztán onnan dobbant egy jelentősebbre, egy még jelentősebbre, és hát így válik aztán érsekké, pápává is akár. Ez ugye szakítás a territoriális elvvel, a segédpüspökök, a címzetes püspökök intézményének a bevezetése szintén ez volt. Ha ezt lebontjuk kicsire, tehát a saját szintünkre, mi is azt látjuk, hogy többnyire nem oda járunk templomba, ahova tartozunk. Az egyházjog megőrzi, hogy keresztelés, házasodás alkalmával kikérőket kell szereznünk, tehát elméletben létezik ez a plébániai hálózati modell, de a gyakorlatban már, hát mi régi rítusúak különösen is, a szélrózsa minden irányából gyűlünk össze, hogy a hajlamainknak megfelelő templomba járjunk, de mások is, a közösség, a pap prédikációs képességei, a templom díszítése, a kántor hangja, és az ott éppen működő lelkiségi mozgalmak és hasonlók alapján választanak templomot maguknak. Hogy egy pozitív elemet is mondjak, ugye például a katolikus egyházba visszatért anglikánok példája mutatja, hogy ez a személyi prelatúra gondolat egy járható útja lenne például az ökumenikus integrációnak is. Tehát én többször tapasztalom azt a mondjuk protestáns kollégákkal, ismerősökkel beszélgetve, hogy a protestantizmus ma már nagyon sokaknál nem teológiai meggyőződés. Aki kitart mellette, az egyrészt nagyon mély kulturális kötődések, tapasztalatok mellett tart ki, másrészt bizonyos értelemben éppen, hogy a hűséget, a hitelességet jeleníti meg azzal, hogy nem hagyja el az atyái, az ősei hitét. Na most nyilvánvaló, hogyha ezeket az embereket a közösségeikből, a hagyományaikból kiszakítanánk, és mesterségesen beleerőltetnénk egy tőlük idegen környezetbe, akkor ők valójában a hűtlenség lelkületét, az önazonosság hiányát erősítenénk meg és jutalmaznák. Nagyon távol van talán a gondolat, de én nem tartanék abszurdnak mondjuk egy református hagyományos személyi prelatúrát a katolikus egyházban, ahol éppen valakinek így emlegettem, hogy nyugodtan lehet Genfi zsoltárokat énekelni és pelikánokat festeni a kazettás mennyezetre, de közben teljes egységben lenni Rómával és visszatérni ahhoz a hierarchia, a szentségek és a hit kötelékéhez. De még messze vagyunk, de egy multikulturális világban, amit szeretünk, nem szeretünk, ebben élünk. Egyre realisztikusabbnak tűnnek ezek a lehetőségek. Tehát ennyiben azt mondanám, hogy valószínűleg már régóta probléma, és egyre inkább probléma lesz az egyházban, hogy ezeket a territoriális modelleket mennyire és milyen hatékonysággal tudja fenntartani. Ugye a papjaink is ezt élik át, akik különféle szektoraiban egy-egy országnak el vannak helyezve, számos faluval rájuk bízva, tehát a romjain próbálnak megélni egy már összeomlott koncepciónak. És ehhez képest a Lefebvre mozgalom és egy ilyen értelemben vett személyi prelatúra valójában, mint oly sokszor, nem a hagyomány őrének, hanem egy nagyon progresszív gondolat képviselőjének, sőt zászlós hajójának bizonyul, akár egyetértünk vele, akár nem.
A másik, hogy mit szólok az egészhez. Tehát szubjektíven én nagyon meg tudom érteni egy idős ember aggodalmát, hogy az általa jónak tartott kezdeményezések folytatódnak, vagy nem. Én is sokat gondolkodtam például akkor, amikor a Traditionis Custodes dokumentum kijött, hogy ha netán nekünk azt találja mondani az illetékes püspökünk, hogy nem működhetünk tovább olyan keretek között, ahogy tettük, akkor mit csinálnék? Voltak ilyen ötleteim, hogy mondjuk oda bilincselem magamat az Érseki Palota kapurácsához, és éhségsztrájkba kezdek, vagy szárazmiséket celebrálok a barátaimmal egy pincében. De komolyan, tehát az teljesen nyilvánvaló volt, hogy azt nem adhatjuk föl, amit képviselünk, hiszen azért képviseljük, mert ezt fontosnak tartjuk. 100-szor elmondtam már, hogy ha ez pusztán egy lelkiség lenne, amelyiknek ez a happy-je, akkor nem lenne jogunk megtörni a tevékenységünkkel az egyház egységét. Teljesen jogos reakció a többség részéről, hogy most mit egyénieskednek itt. Igen, a liturgia, az ének, az olvasmányrend, az öltözetek, ezek mind megerősítik és kifejezik egy közösség egységét, és hogyha valaki szándékosan nonkonformista, akkor az felforgató. Csak akkor szabad felforgatnunk, hogyha úgy gondoljuk, hogy valami olyan jót képviselünk, ami a többségnek is érdekében áll, és ezért tartunk ki mellett. Tehát éppen ezért mindig nagyon rossznak tartom azt a narratívát, amelyet egyházpolitikailag úgy jelenítünk meg, hogy a régi ritusúak azok egy ugyanolyan lelkiség, mint akármilyen más lelkiség, és a virágozzék minden virág alapon kérnek maguknak helyet az egyház életében. Nem, ennél bizonyos értelemben radikálisabbak vagyunk. De ez a radikalitás nem jelentheti a többiek életmódjának, szentségének, legitimitásának a közvetlen tagadását. És éppen emiatt azt gondolom, hogy ez a hit próbája. Tehát akik a hagyományos liturgia és egyházfegyelem értékeit hangsúlyozzák, azok például nagyon érzékenyek ugye az eukarisztikus fegyelemre. Hogy igenis az eukarisztia minden apró kis töredékére gondot viseljünk, kerüljük a méltatlan áldozást, laikusok ne érintsék a szentséget, és így tovább. Ezek azt hiszem, hogy nagyon jogos szempontok. De ha úgy gondolkodunk a püspökről, és a püspöki méltóságról, mint az eukarisztiáról, tehát ugye egy kenyérdarabon nem látszik, hogy nem a kenyérdarab érzékelhető minősége vagy tulajdonságai teszik őt szenté, hanem az a valóság, hogy az Krisztus valóságos teste. És mi ezt hisszük, és ez a hit mutatkozik meg gyakorlatias módon abban, ahogy azzal a kenyérdarabbal vagy ostjadarabbal bánunk. A püspökben lakozó, megszentelő hatalom és apostoli folytonosság az nem a püspök testén, személyes tulajdonságain, intellektusán, lelkipásztori képességein, stb. Múlik. Egy rossz életű, korrupt, gonosz püspök is ugyanolyan püspök ebből a szempontból, ahogyan egy gyenge minőségű kenyérdarab is pontosan ugyanolyan alkalmasan hordozza a szentségi Krisztust, mint egy óriási műgonddal sütött ostya. És ha hiszünk abban, hogy Isten nem vezeti félre az egyházat, ugye mindig ezzel szoktunk érvelni mondjuk a reformáció ellenében, hogy a reformátorok tényleg úgy gondolták, hogy az egyház tévúton van, és majd ők megmondják, hogy kéne ezt csinálni. Ha mi azt mondjuk, hogy nem fér bele, hogy Isten évszázadokon keresztül a saját maga által alapított hierarchiát félrevezesse, akkor ez a meggyőződésünk most is kell, hogy álljon, és minden ellenkező látszat ellenére hinnünk kell abból, hogyha mi rábízzuk magunkat Isten vezetésére, és rábízzuk magunkat arra a hierarchiára, amelyhez tartozunk, akkor ez nem lehet az igaz hit, vagy az egyház hagyományának a folytonossága kárára, végső soron. És sokszor valóban nem úgy néz ki, mintha megalapozott lenne ez a hitünk. Tehát az összes ószövetségi Zsoltár arról szól, hogy látszólag nem úgy néz ki, mintha Isten vezetni és támogatná és segíteni az ő népét, de mégis ebben kell hinnünk. Ugye a püspök szentelések felvetnek egy kánonjogi problémát is. Ugye a kánonjog szerint ez a püspök szentelés az önmagától beálló kiközösítése járt,
és erről egy széles vita nyílt meg a piuszosokhoz tartozók és a velük nem egyetértők között, hogy ez a kiközösítés ez beállt és pontosan milyen formában. Ugye második János pápa azt hiszem volt már akkor, ő kinyilvánította, hogy ő magától beálló kiközösítésbe kerültek a szentelő püspökök. Most talán ez a kánonjogi téma szétfeszíteni a beszélgetés keretét, szóval, hogy ebben nem mennénk bele, viszont visszalépnék egy másik ágához még a történetnek, ami viszonylag félreeső ága ennek a régi ritushoz kapcsolódó történetnek, de összefonódik Lefebvre-érsek mozgalmával, és egy másik attitűdöt is megmutat majd a püspökszentelésekhez való hozzáállás kapcsán. Ez pedig Castro di Meyer püspöknek az esete, aki a Camposi egyházmegyének volt a püspöke, és a második vatikáni zsinat után a liturgikus reformokat nem vezette be az egyházmegyéjében, és ez az egyházmegye még éveken keresztül úgy működött, hogy amíg a püspök nyugdíjas nem lett, hogy a régi rítus szerint folytatták a tevékenységüket. Ellenben ezt követően, amikor betöltötte a nyugdíj korhatárt és megérkezett az új püspök, aki beszerette volna vezetni az új rítust az egyházmegyében, akkor ő alapította a Viennai Szent János Papi Uniót. És ez a Papi Unió volt az, ami a régi rítus fenntartotta annak az egyházmegyének a területén. És ő volt, Castro di Meyer volt az, aki egyébként Lefebvre-érsek mellett a társszentelője volt ezeknek a püspököknek, a négy püspöknek. Ugye a két mozgalom között szoros együttműködés volt, de nyilván nagy földrajzi távolság. És ez a történet tulajdonképpen azt mutatja, hogy ők hasonló álláspontot képviseltek ezzel a püspökszenteléssel kapcsolatban, mégis a két történetnek a további kifolyása az széttart. Gerett, mit láthatunk erről a mozgalomról, vagy mit tudunk róluk? Igen, hát ugye eleinte még ez a Camposi mozgalom, ugye a Viannai Szent János papi közösség, tehát az egyházal ugye szakadásban volt, mert hogy még a Castro di Meyer életében ugye kineveztek arra az egyházmegyére egy másik püspököt, de a papság jó része az a nyugalmazott püspökkel, Castro di Meyerrel tartott, és hát az ő számukra a piuszos püspökök szenteltek is egy újabb püspököt, Licinio Rangelt, aki ugye utána elkezdett Rómával tárgyalásokat folytatni, és az ő utódja, aki a mai napig kormányozza ezt a personális egyházmegyét, ugye a Rifán püspök, az már ugye Róma engedélyével szenteltette, tehát Róma elküldte a tradicionális rítus egyik nagy barátját, ugye Hoyos bíborost is, gyönyörű szép püspök szentelés volt, a YouTube-on megtalálható mai napig, akit érdekel a régi rítusú püspök szentelés, és hát ugye, tehát ők gyakorlatilag úgy állnak fenn, hogy ugyanannak az egyházmegyének a területén, a Camposi egyházmegye területén van egy új rítusú egyházmegye saját püspökkel és egy régi rítusú egyházmegye saját püspökkel, saját papokkal, saját templomokkal, és hát amennyiben én követem az ő sorsukat, úgy látom, hogy a két egyházmegye nagyon kiváló kapcsolatban van egymással, tehát teljes testvéri egységben, sőt most, hogy már a Rifán püspök is betöltötte a 65 éves korhatárt, amikor nyugdíjba kell vonulni, hogy Leó pápa megkérte őt, hogy még azért egy pár évig maradjon, és hát ugyanúgy részt vesz a brazil püspöki kar összejövetelein, programjain, és hát úgy tűnik, hogy a brazil püspököknek sincs problémájuk azzal, hogy ez egyébként csak régi rítusú szentmisét celebráló püspök. Tehát ez is egy olyan modell, ami azt mutatja, hogy nem föltétlenül kell, hogy pusztán a liturgia okán kibékíthetetlen ellentétek és háborúságok legyenek. És talán ez a modell arra is rámutat, hogy míg Castro di Meyer ott volt a püspökszenteléseken, és azt gondolta, hogy az egyház megmentése érdekében meg kell tenniük ezt a lépést, és mégis felmerült bennük az a gondolat, hogy ez nem tarthat örökké ez az állapot, hogy ők kiközösítésben élnek az egyházzal, és éppen ezért kezdődött, amiről Gerett is beszéltél, hogy 2000-ben a jubileumi szentév után a második János Pál pápa idején elkezdték ezeket a tárgyalásokat, és ennek eredményeképpen ugye meg is történt ugye ez a püspökszentelés, ami az egyetlen a második vatikáni zsinat után történt, a Vatikán által engedélyezett régi rítusú püspökszentelés volt.
Tehát, hogy azt látjuk, hogy ugye a piuszosok történetében azt látjuk, hogy nem történt meg ugyanez a kiengesztelődés Rómával, és ők bennük megmaradt egy olyan szembenállás, mint hogyha ők azt mondanák, hogy mi vagyunk azok, akik mivel az igaz hitet őrizzük, ezért nem léphetünk egységre Rómával, és mi vagyunk azok, akik nem vállalhatjuk fel a közösséget velük, hiszen ők nem azt csinálják, amit mi jónak látunk, míg ők meg azt mondták, hogy lehet, hogy volt egy ilyen rendkívül helyzet, amikor ők a püspökszentelést helyesnek látták, ugye ez is nyilván egy vitatott téma, de mégis azt mondták, hogy ez nem maradhat fent örökre. És egyébként ugyanígy van Paul Olagnier, aki pedig a piuszosokból volt az, aki kritizálta a Piusz társaságot azért, amikor megtörténtek 2000-ben elkezdődtek 2000-ben ezek a tárgyalások, és kiegyeztek a Brazíliában lévő régritushoz mozgalommal, akkor a Piusz társaság ezelől elzárkózott, és tehát megszakadt a két mozgalomnak a kapcsolata, és a piuszosok elzárkóztak a korábbi brazilok elől, és ő pedig azt mondta, hogy igenis az ő példájukat kellene követnie a Piusz társaságnak is, és így jött létre a Bonapástor intézet, ami szintén a Vatikánnal kiegyezésbe került a piuszosok részéről. Ugye ezek a folyamatok második János Pál pápa alatt zajlottak, ezután pedig ugye a korábban említett Ratzinger lett az, akit pápává választottak 16. Benedek személyében. Ugye őről tudhatjuk, hogy már korábban is megfogalmazott bizonyos kritikákat a liturgikus reformról. Mit tudunk erről, Miklós? Hát most mire gondolsz? Tehát, hogy Ratzinger ugye kiadta a Liturgia szelleme című könyvét, és már a korábbi évtizedekben is ő egy olyan személy volt, aki részt vett a második vatikáni zsinaton, ott teológiai szakértő volt, egyértelműen az egyháznak a második vatikáni zsinathoz kötődő és azzal egyetértő irányzatához tartozott, és ennek ellenére mégis kritikát fogalmazott meg a liturgiával kapcsolatban. Igen, hát itt azt hiszem, hogy érdemes lenne külön választani, hogy amikor ezekről a különbségekről beszélünk, akkor miről beszélünk valójában. Mert van egyrészt az a forma, ahogyan mi egy jelenséggel találkozunk, és az a forma, ami ennek ez a jelenség el van gondolva. Tehát az a modell, amelyet Benedek pápához kötődően, mint a reformját volt szokás emlegetni, az alapvetően elfogadta az új liturgiának a betűjét, tehát azokat a könyveket, amelyeket a Szentszék hivatalos kiadásként megjelentetett, de ezeket igyekezett úgy realizálni és úgy értelmezni, mint a hagyománnyal való folytonosság képviselő anyagokat. És ugye ebben az összefüggésben értelmezhető az a megállapítás, ami ugye Benedek pápához kötődik, hogy a régi rítusnak például az a funkciója, hogy gazdagítsa az új rítust. Ugye mivel gazdagíthatja? Azzal, hogyha elvonatkoztatunk attól, ahogyan a modern liturgiát mi ténylegesen megtapasztaltuk, és csak kinyitjuk az eredeti könyveket, és azt nézzük, hogy minden, amiről ezek a könyvek hallgatnak, az folytonosságban értelmezendő azzal a liturgiával, amihez képest ezek megjelentek, akkor valami egészen mást látunk. Tehát én állítom, hogyha egy ilyen módon celebrált új rítusú szertartást valaki nem szakértőként végignéz, akkor nem fogja tudni, hogy mi a különbség a régi és az új között. És ő elsősorban ezt az elemet hangsúlyozza. És ezt képviseli, ami nagyon tiszteletteremtő, hogy biztos, hogy nagyon jót tenne az egyházi életnek, ezzel együtt talán egy kicsit kevés, mert vannak bizony olyan szempontok is, amelyek nem elsőre érzékelhetők tehát mondjuk nem olyanok, mint a szertartások orientációja, vagy az oltári szentséggel szemben tanúsított tisztelet, vagy akár mint a latin nyelv és a népnyelv viszonya, vagy a szertartásokon alkalmazott zene, hanem olyan látszólag ártalmatlan kérdések, mint hogy például egy adott napján az évnek az A vagy a B könyörgést használjuk, ezt vagy azt az olvasmányt olvassuk, hogy hogyan szerveződik az egyházi év, vannak olyan időszakai, mint például a böjtelő,
van-e 8. vagy vigíliája bizonyos ünnepeknek, vannak-e kántorböjtök. Ezek be kell látni, hogy valószínűleg a laikus hívek többségét hidegen hagyják, talán a mozgalmároknak egy részét is hidegen hagyják, hiszen semmi közük az igaz hithez, és mégis fontosak. És ez az a szint, amit Benedek pápa diplomatikusan, de nem fogalmazott meg, amire nem reflektált. Ami bennem azért némi hiányérzetet kelt. Igen, hogyha Ratzinger bíboros miket fogalmazott meg? Csak eddig ment el, amiket Miklós mond, vagy miről szóltak az ő kritikái még bíborosként? Hát talán elsősorban arról, hogy hogyan celebráljuk a régi rítust, mert hát, hogy egy csomó szakadék van a liturgikus reform megvalósításában. Tehát ugye az első az, hogy mit írt elő, mit vizionált a Sacrosanctum Concilium, a zsinati konstitúció. Ajánlom egyébként ajánlott olvasmánynak a Alácsi Ervin atyának a blogján, a strigoniumblogspot.com, ez itt a reklám helye, ugye egy jó pár évvel ezelőtt írt egy esszét, hogy nézne ki ma a liturgia, hogyha szó szerint minden megtörténne, amit a Sacrosanctum Concilium dokumentum megkövetelt is előírt. Hogy az emberek tömegesen özönlenének a Zsolozsmára, akár vesperásra, akár matutinumra, a nagy ünnepek előtt, hogy ott mindenki tudná a latin válaszokat, akár énekelve, akár mondva, hogy ott a papok mind latinul mondanák a Zsolozsmát, hogy ott aztán természetesen kelet felé fordulva végeznék a rítust, mert ugye a zsinati konstitúció erről semmit nem ír, tehát föltételezi, hogy marad az eddigi gyakorlatot, mindenki térdelve nyelvre áldozna, mert hogy ebben se akart változást a második vatikáni zsinat, és így tovább, hogy a teológiákon főtantárgy lenne a liturgia, és hát minden kispapa maximális gyakorlottsággal és maximális ugye, hát gyakorlati ugye, ismeretekkel közelíteni a liturgiához, tehát csupa olyan dolog, amit valljuk be, hiába keresünk a mai egyház életben. Aztán ugye a koncilium, tehát az a bizottság, amely ebből a zsinati útmutatásból létrehozta a zsinat utáni liturgiát, az úgynevezett Novus Ordót, hát nagyon sok mindent figyelmen kívül hagyott, nagyon sok ugye egyéni elképzelés kapott helyet, és itt már teológiai hangsúlyok is elcsúsztak, megváltoztak. Ebből is például mondjuk ajánlom Loren Pristasnak egy professzorasszonynak a tanulmányát mondjuk a misekönyv orációiról. Tehát, hogy milyen tematikai, hangulati és teológiai változtatások történtek a hivatalos, ugye, liturgikus szövegekben a zsinati reform folyamán. És aztán ugye még egy nagy szakadék az, hogy amikor a latin mintakiadásokat lefordították népnyelvre. Itt is ugye voltak különböző helyi teológusok, akik a saját ötleteiket és gondolataikat próbálták erősíteni. Ugye hát gondoljuk bele, hogy nemrég például az angol nyelvterületen egy nagyon radikális ugye, revíziót kellett végrehajtani, és egy teljesen új angol fordítást hoztak, hogy ugye egy időben a pap például, amikor azt mondta, hogy the Lord be with you, az Úr legyen veletek, az volt a válasz, hogy and also with you, és veled is szintén. Tehát, hogy vissza kellett érni ahhoz, hogy and with you spirit, tehát a te lelkeddel. Vagy például, amit a Benedek pápa nagyon próbált, hogy ismét fordítsuk le szó szerint azt, hogy az én vérem értetek is sokakért kiontatik, és hány országban ez nem valósult meg. Tehát, hogy itt önkényes, egyénieskedő, egyéni teológiai ötletek kaptak ugye bejutást a fordításokba, és aztán a legnagyobb szakadék, amikor elővesszük a hivatalos, mondjuk magyar nyelvű misekönyvet, és meglátjuk, hogy a helyi plébános vagy káplánatja ebből mit csinál a valóságban, tehát itten drasztikus ég és föld különbség van a kettő között.
Na most hát ezt szerette volna Benedek pápa, visszafogni ezeket a dolgokat. Ugye a liturgiának általában hangulatára, hogy ez nem a papnak a stand-up show-ja, ahol ő ugye megmutatja a saját maga személyiségét, a humorérzékét, aki földobja a közösség lelkületét azáltal, hogy mond egy-két jó viccet, hogy mit tudom én, köszönti az összes születésnapost, névnapost, bevezeti az összes népszerű slágert ugye az egyház liturgikus zenébe, hanem hogy térjünk vissza a forrásokhoz. És ez az, amiről beszéltünk még Ressourceman, meg egyéb, ugye, hogy az eredeti tiszta forráshoz visszatérni, az új rítusban is. Tehát ő inkább ezekre a gyakorlati dolgokra gondolt, az elmélettel nem annyira foglalkozott, de például a keleti orientáció, a méltó egyházzene, a latin használata, stb. A gregorián, ezek mind azért szerepeltek Ratzinger bíboros irányelvei között. Igen, és ugye ezután, tehát mikor Ratzinger bíboros megválasztották 16. Benedek pápának, akkor utána ugye számos intézkedést is hozott a liturgiával kapcsolatban. Egyrészt ugye történtek az új rítussal kapcsolatos buzdítások, és szerette volna a liturgiát minél inkább visszavinni ebbe a tiszteletre méltó irányba, de emellett ugye a régi rítussal kapcsolatban is megfogalmazott dolgokat. Ugye kiadta a Summorum Pontificum Motu Proprio dokumentumát, amiben általános engedélyt adott a régi rítus végzésére, és emellett kimondta azt, hogy a régi rítus, ami a korábbi generációk számára szent volt, az nem lehet számunkra sem egy tiltott és idegen szertartás. Pontosan mi zajlott a Summorum Pontificum kapcsán, és mik lehettek az ő motivációi, Gellért atya? Hát én azt hiszem, hogy a Summorum Pontificumot nagyrészt annak köszönhetjük, hogy pontosan Ratzinger bíboros volt a tárgyaló partnere Lefebvre érseknek annak idején. És ugye hát ott összehoztak egy járhatónak tűnő utat, egy megegyezést, ami ugye az utolsó percben meghiúsult. És ez azóta is Ratzinger bíboros szívében egy hatalmas nagy seb volt. Hogy ez az ő nagy vágya volt, hogy megakadályozza a szakadást, megakadályozza, ahogy írja később az egyik levelében, hogy nem lehetünk közömbösek az egyház tagjaiként, hogy az egyháznak van, nem tudom, 700 papja, és több százezer híve, akik Rómától távol vannak, azért, mert úgy érzik, hogy Róma nem érti őket. Róma nem foglalkozik komolyan, nem veszi komolyan az ő problémáikat, az ő igényeiket, az ő kérdéseiket. És ezt szerette volna ő helyreállítani, tehát pápaként. Annak ellenére, hogy eszméletlen nagy ellenállás volt a kuriával szemben, hogy később is megfogalmazták ezt, hogy tulajdonképpen ezzel a motu proprióval, mintha opcionálissá tenné a liturgikus reformot. Tehát, hogy én választhatok, hogy nekem a régi tetszik jobban, akkor végzem a régi. De ezzel, mintha az egész zsinatot opcionálissá tette, annak a teológiáját, annak az úgymond új egyházképét, bár ez kérdés, hogy mennyire lehet új egyházkép, radikálisan új, stb. Annak az új papképét, vagy ahogy elképzeli a pap és a laikusok viszonyát, vagy ahogy elképzeli az Istennel való kapcsolatot. Tehát, hogy ebben azért voltak a zsinatnak nyilván hangsúly eltolódásai, és hogy hát ugye, minthogyha ezt az egészet opcionálissá tenni Ratzinger is. Valóban ön sohasem gondolkodott ilyen kizárólagosan, hogy vagy. Vagy a zsinatot követed, és akkor mindent elfogadsz a bohóc misékig bezárólag, vagy pedig nem fogadod el a zsinatot, és akkor az egyházon kívül vagy, stb. Tehát ő mindig próbálta a kiengesztelődésnek a módját. Ezért ugye a rendelkezései a liturgiával kapcsolatban sohasem, tehát nem olyan, hogy kiad egy kötelező rendelkezést, hogy holnaptól már pedig mindenki ezt követi. Ő a példájával akart ugye tanítani, meg vonzani. Tehát ez egyébként a konzervatív embereknek a sajátja, hogy a konzervatív ember nem forradalmár, hogy egyik napról a másikra mindent felforgat, hanem a lassú fejlődésnek a híve. És ugye ő is ezt akarta, hogy ilyen lassú vízpartot most módszerrel szépen visszatérjünk az eredeti egészséges lelkülethez, és a példánkkal vonzunk igazából. Tehát ez mondható talán a Summorum Pontificum céljának is, hogy így az egyházban megjelenik egy hitelesebb liturgia, és ez szépen lassan kisugároz a környezetére is. És hát
ugye ez az, amit híresen úgy fogalmaznak meg, hogy nem a szakítás hermeneutikája, hanem a kontinuitás, vagyis a folyamatosságban való fejlődés hermeneutikája. Miklós, te hogy látod a Summorum Pontificum dokumentumot, és esetleg mit látsz még, mint aki Benedek pápának lőfeltés mozgalma mellett lenne egy ugye a saját belső kritikájából fakadó szándéka is a Summorum Pontificummal? Én úgy látom, hogy valószínűleg tehát ő egy előző generációt képvisel abból a szempontból, hogy egyrészt hitt a reformban, tehát ahogyan egy korábbi beszélgetésben mondjuk mesterünkről, Dobszai Lászlóról említettük meg, hogy ő hitt a jó reform lehetőségében. És Ratzinger is ez a generáció, tehát ő egy reformer volt a maga módján, csak úgy gondolta, hogy ő nem ezt a reformot akarta, hanem egy másikat. A másik pedig, hogy ő azért egy erősen centralizált egyházkép, konzervatív, türelmes, tapintatos képviselője volt, de mégiscsak egy centralizált egyházképű. És nekünk is egy komoly kihívást jelent ez, hogy ahogyan beszéltem erről a territoriális elv szembeállítva a személyi prelatúrák problémáról, itt is ebben élünk. Tehát ugye a reflexeink szerint a hagyományhoz, a hagyományok megőrzéséhez, az egyház régi képéhez a szigorú központosítás, az erős tekintély uralom kapcsolódik. Most be kell látnunk, hogy éppen ez az erős központosítás és tekintély uralom tette lehetővé a hagyományos értékek feladását. A tridenti zsinat maga még egy szigorúan episzkopális egyházképet képviselt, ami azt jelentette, hogy az egyházmegye és egy egyházmegye püspöke az az alapsejt, amelyre a szervezet épül. Ugye nem véletlen, hogy a legtridentibb prelátus az Borromeo Szent Károly volt a maga Ambrosián Milánójában. És neki nem szólt bele se a pápa, se a rítus kongregáció abba, hogy mit csinál. A 17. században kialakuló barokk pápaság volt az a nemzetközi szervezet, amelyik már egy központilag vezérelt Róma központú szervezetnek fogta föl magát, amelynek a püspökök mintegy a delegáltjai világszerte. Nyilván a globális katolicizmus, tehát a új világ felfedezése is erősítette ezt a tendenciát. Tehát, hogy lettek olyan helyi egyházak, sokszor hatalmas területeket képviseltek, óriási embertömegekkel, amelyeknek nem volt organikus múltja a kereszténységben. Na most viszont akárhogy is, de ez az erősen központosított és nagyon fegyelmezett tekintély alapú szervezet tette azt lehetővé, hogy a 20. században olyan értelmiségi körök vegyék át a központi irányítását, amelyik utána egészen elképesztő módon néhány év leforgása alatt parancsuralmi módon levezényelt egy olyan mértékű reformot, amire soha a történelemben korábban nem volt példa. Nem csak a zsinat által előirányzott dolgokat, hanem sok egyebet is. És akkor megint előjön az a paradox, hogy én, mint konzervatív vagy tradicionalista, biztos azt mondanám, hogy kemény központi irányítást, vasfegyelmet és hierarchiát akarok, na de ez a vasfegyelem és hierarchia okozta azt a helyzetet, ami ellen küzdek. És akkor most ugye Löfeld mozgalom is, most ezek vadliberálisok, hogy minden hierarchiától és engedelmességtől függetlenítik magukat? Bizonyos szempontból igen, és nem véletlen, hogy az erős, szabadelvű hagyományokkal rendelkező területeken, mint Franciaország vagy az Egyesült Államok, a legerősebbek ezek a civil kurázsit és önszerveződést igénylő mozgalmak. De Benedek pápa is nyilvánvalóan azzal a vízióval adja ki a Summorum Pontificumot, beszél a kölcsönös gazdagításról, vet fel olyan lehetőségeket, hogy a régi ritusban is lehetnek változások, ugye új szentek, új prefációk, bizonyos mértékű népnyelvűség, stb. Amelyek abba az irányba tartanak, hogy konvergáljon a két dolog egymás felé. Tehát lehet, hogy nem most, lehet, hogy nagy tapintattal, de végső soron összeírjen a kettő, mondjuk valami olyan állapotban, mint az 1965 és 70 közti liturgia tervezet volt. Viszont anélkül talán, hogy ez tudatos lenne, ha megfigyeljük azt a folyamatot, ami a Summorum Pontificum fegyelmi
elgondolásában tükröződik, akkor egy folyamatos decentralizációt látunk. Ugye a zsinati korszakban még minden intézkedés Rómától függ, a Szentszék, a rítus kongregáció vagy a neki megfelelő utódszervezet, a végső liturgikus és egyéb autoritás. II. János Pál pápa ezt a döntési jogot delegálja az egyházmegyék és a püspökök szintjére. Ugye az Ecclesia Dei fényében a püspök dönt arról, hogy szabad vagy nem szabad valamit. Ez óriási decentralizáció a korábbi modellhez képest. Benedek pápa függetleníti a rendszert a püspöktől, és a plébános szintjére helyezi át a döntést, ami egy újabb nagymértékű szétágazása a rendszernek. Tehát akármennyire is nem tudatos, de a fegyelmi megközelítés, a jogi megközelítés, az abba az irányba hat, hogy szórjuk szét a döntési felelősségeket. Mit implikál ez? Azt, hogy az egyházi élet, ha úgy tetszik, egy ilyen szelekciós játéktérré változik át, ahol bárki csinálhat bármit, és majd meglátjuk. És én azt gondolom, hogy bármennyire is nem tűnik, ez egy ilyen nagyon liberális megközelítésnek tűnik, hogy a lovak közé dobjuk a gyeplőt. De egy modern világban, ahol az egyháznak és számos más szervezetnek is ma már nincsen meg sem a jutalmazó, sem a büntető képessége. Ugye láttuk ezt egy számos esetben, hogy ma elvileg megint léteznek még a tekintélynek ezek a képességei, kiközösítenek, felfüggesztelek, stb. És akkor azt mondják, mondjuk felfüggesztett papok, hogy és akkor mi van? Szerintem nekem volt igazam. A püspök nem tudja kiküldeni az alabárdosait, hogy bilincsbe verve szállítsák elé azt a engedetlen papot, és majd nem tudom, 50-et ütnek a talpára, vagy nyilvánosan megfosztják a papi jelvényeitől, hanem akkor ez van. Ezt elbuktuk. Na most ebben az autoritás hiányos világban mi a modell? És akkor ezért gondolom, hogy bármennyire furcsának tűnik, de az érdekeinket, a hosszú távú érdekeinket, és talán merhetem mondani, hogy a Szentlélek működésének az akadálytalanságát is azt szolgálja, hogyha igenis a lovak közé dobjuk a gyeplőt. A versenyhelyzetbe hozunk egymással közösségeket, mint az említett Brazil egyházmegyében. Megnézzük, hogy hol szentelnek több papot, hol születik több gyerek, hol járnak többen a templomban. Kik azok, a melyik fa ismerszik meg a gyümölcséről. És akkor mindenfajta handabandázás, erőszakoskodás, utálkozás és egyéb nélkül várok 20 évet, 50 évet, 100 évet, és akkor megnézzük, hogy fog kinézni az egyház. Hogy itt a Summorum Pontificum kapcsán így oldalról elkezdjük érinteni azt a témát is, meg az egész folyamat során azt láttuk, hogy egyre inkább a pápák engedményeket adnak azzal kapcsolatban, hogy így szabad legyen a régi rítus végezni. De ez felveti azt a kérdést, hogy tulajdonképpen mi is az új rítus, és ez betiltotta a régit. És ugye Benedek pápa ezzel is foglalkozik a Summorum Pontificum dokumentumban, és ő azt mondja, hogy nem tiltotta be. Hogy tudunk ránézni a régi és az új rítus viszonyára? Ez ugyanaz a rítus, vagy nem ugyanaz a rítus? Felülírja a másikat, vagy nem írja felül a másikat? Ugye valahol néha egyik, néha másik oldalhoz csatlakozunk annak kapcsán, hogy mi az, ami igazán a mi oldalunkat domborítja ki. Mégis, igen. Mit gondoltok erről? Hogy látjátok? Miklós? Hát ennek van egy diplomatikus, meg egy kevésbé diplomatikus megközelítése. Nyilván a diplomatikus megközelítés, amikor azt mondjuk, hogy egy rítus két formájáról beszélünk, és a testvéri együttélés szempontjából, egymás legitimitásának az elismerése szempontjából ez így rendben is van. Nyilván, ha őszintén beszélünk, akkor soha a történelemben nem volt olyan, hogy azonos földrajzi területen, azonos gyökerekkel rendelkező hagyománynak két ennyire eltérő formája élt volna egymás mellett. Tehát, ahogy már korábban valamikor mondtam, a római rítus egyetlen rendi vagy helyi változata a másiktól soha nem különbözött annyira, mint most a régi meg az új. És ezért én azt gondolom, hogy igen, talán ki kell, hogy mondjuk, hogy az új rítus, szeretettel kell, hogy kimondjuk, türelemmel, elismeréssel, minden jó iránt, az új rítus tévút. Ebben a formájában tévút,
jó akaratú tévút, azért vagyunk itt, hogy segítsünk a restaurációt. Ugye az új rítus kidolgozói is azt mondták, hogy ami a tridenti korszakban kialakult, az tévút volt. Mások azt mondták, hogy ami a középkorban történt a régi római rítussal, az egy elfajzás, a fölhígulás, nem odavaló elemek beszivárgása. Ha a legnagyobb szaktekintélyek, akik döntéshozó pozícióban voltak, nyilatkozhattak így, évszázadokon keresztül széles körben gyakorolt dolgokról, akkor mi miért ne nyilatkozhatnánk így néhány évtizede gyakorolt dolgokról? Teljes egységben az egyházzal és szeretettel és engedelmességgel iránt. Tehát én ezt gondolom erről. A legitimitás kérdése, én nagyon szeretek egy gondolatot a Summorum Pontificumban és környékén, tehát hogy nem tarthatjuk illegitimnek azt, amit az őseink évszázadokon keresztül gyakoroltak. De ez egy olyan állítás, amelynek a következtetéseit még nem vontuk le eléggé. Tehát ez nem csak az, ha ez igaz, akkor nem mondhatjuk azt, hogy 62. Akkor azt mondhatjuk, hogy mindaz, ami az egyházban valaha széles körben, tartósan gyakorlatban volt, az legitim. Azt senki nem helyezheti hatályon kívül. Beleértve mondjuk a középkori magyar liturgiát is, de beleértve akár tehát mindazokat a rítusokat, amelyek dokumentáltan hosszú időn keresztül léteztek és legitimnek számítottak. Ez nyilván egy bizonyos dezintegrációval fenyeget, amit nem akarhatunk, tehát nagy bölcsesség és szakértelem kell ahhoz, hogy az ember meg tudja állítani ezt a folyamatot egy optimális szinten. Gellértek ki? Belettek tiltva? Ugye 1986-ban volt egy bizottság, amit a pápa hívott össze, Ratzinger bíboros is tagja volt, és ők ugye megállapították egyértelműen, hogy bár 6. Pálnak nyilván szándékában volt, hogy az új forma az teljesen kiszorítsa a régi formát, de ők azt gondolták, hogy ez természetszerűen meg fog történni, kihalnak a régi papok, és az új papok közül senkinek se fog eszébe jutni azt, hogy a régihez visszanyúljon. A hívek is gyakorlatilag úgy születnek, úgy nőnek föl, hogy csak az újat ismerik, tehát nem fogják a régit igényelni. És hát emiatt 6. Pál nem is hozott olyan jogi rendelkezést, hogy a régit azt betiltja. Én is egyetértek azzal, hogy ez nagyon fontos kijelentése volt Benedek pápának, hogy a régit nem tiltották be soha, mert én hozzátenném, nem is tilthatják be, mert ez egy ősi elve az egyháznak és az egyház jognak, hogy ugye az ember emlékezetet meghaladó hagyomány az normatív, azt nem lehet hatályon kívül helyezni. Más kérdés, hogy van-e egy pápának joga teljesen új liturgiát bevezetni. Valószínűleg van. De ez nem azzal jár, hogy a réginak a teljes kiirtása és a betiltása megtörténjék, mert ne feledjük, hogy a tridenti zsinat is, ami nem új liturgiát hozott létre, hanem csak az addig meglévő liturgia változatokból az egyiket, a kuriálist ugye egyetemesen engedélyezte, de továbbra is engedélyezte a 200 évnél régebbi rítusokat, tehát a helyi, egyházmegyei vagy szerzetesi rítusokat, és érdekes módon, hogy a Benedek pápa is, amikor kiadják a Summorum Pontificum után az Universae Ecclesiae instrukciót, akkor azt mondja, hogy a szerzetes rendek is például végezhetik azt a liturgiát, amit 62-ben végeztek. Tehát ez valamiképpen a rendi liturgiáknak a rekonstrukciója. Miért ne lehetne ugyanígy az egyházmegyei rítusokat is rekonstruálni? Tehát én is azt hiszem, hogy ez kívül áll a pápai hatáskörnek, hogy ilyen drasztikus módon mondjuk betiltson régi rítusokat, amellett, hogy szabályozásra természetesen szükség van, mert anarchiát se egyikünk sem akar, de azért egy ilyenfajta teljesen fekete-fehér nézőpontot sem, hogy vagy a régi, vagy az új, és semmi egyéb lehetőség nincs. És ugye tehát ezzel a Summorum Pontificum után egy olyan helyzet alakult ki az egyházban, hogy tágan, ugye, amiről beszéltünk, egyházmegyés papok, bárki elkezdhette végezni a régi rítust. Ugye alapvetően azok, akik a kezdetektől a második vatikáni zsinat után álltak egy ellenkezésben az új rítus bevezetésével, azok ugye az Ecclesiae Dei bizottság alatt lévő szervezetekhez csatlakoztak, ugye
Itt említettünk már korábban 2, de emellett ugye még beszéltünk a Szent Péter papi testvérületről, akik szintén a löfevrések mozgalmából váltak ki, pont a püspökszentelések kérdése kapcsán, mert azzal nem értettek egyet, és akkor a püspökszentelésekor felálltak, és II. János Pál pápa alapította számukra ezt a szervezetet, hasonlóan a Krisztus Király Intézet, ami pedig ettől egy független módon létrejött kezdeményezés volt. De azt látjuk, hogy emellett Benedek pápa tulajdonképpen gondolkozhatunk úgy, hogy a számukra tett gesztusokat, de valójában a nagyobb lehetőséget pont az egyházmegyében lévő papok számára biztosította, és elindult egy olyan mozgalom is, akik már nem ebből az ellenkezésből indultak el, hanem tulajdonképpen a mi közösségünk is egy olyan, ami később felismerve az újabb generációkból érkezők felismerve a régi rítusnak az értékét kezdtek valamit végezni. Hogy látjátok ezt? Mik ezek a közösségek, és mi a helyük az egyházban, Miklós? Hát szerintem ez a normális. Tehát az biztos, hogy megkockáztatom, hogy ez a legutóbbi problematikus püspökszentelés sem következett volna be, hogyha nincs a traditionis custodes. Tehát emlékszem kifejezetten, hogy a SSPX előjárója közzétette egy levelet a Traditionis Custodes megjelenése után, amelyik szinte kárörvendő módon mutatta be az egész jelenség, hogy na látjátok, előre megmondtuk, hogy ez lesz belőle, és szeretettel várunk titeket, hogy csatlakozzatok hozzánk, mert Rómában nem lehet bízni, a Szentszékkel való egység keresése úgyis hiába való. És ez egy nagy pofon volt, mindnyájunknak, nekünk is. Miközben, ugye, hogyha már Benedek pápa is felvetette ezt, és teljesen jogosan, hogy igen, tisztában van azzal, hogy a régi rítushoz kötődő közösségeket sokszor nem kívánatos társadalmi, politikai és egyéb motivációk hajtják, vagy fűtik. És ezt ismétli meg Ferenc pápa is, akkor, amikor ugye, hogy ezek rossz tendenciákat erősítenek. Na igen, de kérdezem én, hogy azok a fejlemények, amelyek a Summorum Pontificum kapcsán megindultak, azok melyik tendenciát erősítették? Az, hogy végre az egyház normális életében, nem zárványszerűen, nem egyház az egyházban formátumban, hanem plébániákhoz kapcsolódóan, közösségben, az átlagos szocializációjú hívekkel és papokkal indultak meg ezek a kezdeményezések. Tehát mi is ezt éltük át, hogy először gyanúsnak tartottak minket, aztán, hogy egyre inkább kiderült, hogy nem eszünk embert, egyre szorosabb kapcsolatok épültek föl, tehát mi integráns része vagyunk az egyháznak, nem csak elméletben, hanem a helyi közösségek, a plébániák, a papi közösségek szintjén is. És ez természetes módon egyfajta deradikalizáció irányába vitte a régi rítust. Ez lehántotta róla azokat a tüskés elemeket, azokat a krokodilbőröket, amelyeket időközben növesztett, viszont éppen ezáltal tette nagyon veszélyessé abból a szempontból, hogy adott esetben ez akár így megkelesztheti az egyház testét, egyre több mindenkit magához vonzhat, egyre jobban elszaporodhat, és nyilván akiknek ez nem tetszett, azok ezt megpróbálták megfékezni. De ez nem a szabadság és az egyenlőség és az egymás szeretete jegyében történt, hanem ugyanazzal a parancsuralmi módszerrel, amelyet korábban ugye a barokk pápasághoz kapcsoltam. Tehát én azt gondolom, hogy sokkal jobbat és többet tett a régi rítussal ez a plébániai jellegű beágyazottság, mint akárhány ekléziadei közösség. Hát biztos, hogy nagyon jó, hogy vannak az ekléziadei közösségek, mert ugye például ugye egy rítushoz természetesen hozzátartozik az is, hogy annak a rítusnak van klérusa, akit abban a rítusban nevelnek, és azt a rítust mondjuk általában kizárólagos jelleggel gyakorolja. Ezek az ekléziadei közösségek. Én is ugye, mint egyházmegyés pap, a régi rítust a Szent Péter papi testvérületnél tanultam elég szigorú és hosszú ugye, iskoláztatás keretében. Tehát ők egyfajta ilyen normatív
közösségekként állhatnak előttünk. De nagyon jó volt a Benedek pápának ez a gondolat, hogy a kölcsönös gazdagítás, tehát hogy az egyház vérkeringésébe, a plébánia rendszerbe behatoljon a régi ritus. Például ezért is mondja ezt, hogy nem két különböző ritus, hanem a rendes és a rendkívüli ritus, mert ez elsősorban a papok miatt fontos. Tehát engem ugye a római rítus számára szenteltek, és hát értelemszerűen az új rítusban szenteltek, föltételezve, hogy főleg a új rítust fogom végezni, és hát mondjuk, hogyha én egy teljesen más rítus szeretnék, mondjuk itt Mária Pócson például a görög rítus szeretnék végezni, akkor nekem Rómához kell fordulni, nagyon hosszadalmas, bonyolult folyamaton kell átmennem, és akkor is valószínűleg, hogy csak egy bizonyos időre és egy bizonyos helyzetekre, bizonyos közösségek számára kapnék engedélyt, hogy végezzem a bizánci rítust. Most ezt nem akarjuk, hogy ugyanez megtörténjen a római rítus papjai számára, hogyha a régi formát szeretnék végezni. Tehát, hogy ez volt a cél, hogy azáltal, hogy én a római rítus papja vagyok, végezhessem ugyan újat, mint a régit. És mindenütt én magam is tapasztaltam, minden pap, aki így az egyházmegyei közegből kiindulva elkezdte végezni a régi rítust, tapasztalta, hogy mérhetetlen nagy gazdagítás volt a régi rítus megtapasztalása, lelkileg is, tehát a papságomat, a papi identitásomat is nagyon-nagyon nagy mértékben erősíti. A hívek számára is jótékony hatással van, és egyszerűen tehát, hogy ezáltal az új rítusnak a gyakorlata is nagy mértékben javul, nemesedik, gazdagodik. Tehát ez egy előremutató dolog. Tehát kellenek az Ecclesia Dei közösségek, de nem elegendők. Tehát kell, hogy a többi pap is kapjon lehetőséget a régi rítus megismerésére és gyakorlására. És ugye most már érintetted, hogy ezután a Traditionis Custodes dokumentum megjelent 2021-ben Ferenc pápától. Mit tudunk mondani a régi ritus jövőjére pozitívan a Traditionis Custodes fényében? Hiszen azt látjuk, hogy minthogyha ez egy olyan korlátozást vezetne be, ami az összes korábbi korlátozásnál szigorúbb, minthogyha pont azokat a gondolatokat, amiket Benedek pápa megfogalmazott, azokat nem venné figyelembe. Mit mondhatunk így pozitívan a jövőre? Miklós? Hát, én emlékszem, amikor szintén egy táborban voltunk, amikor ez a dokumentum megjelent Kecskeméten, és ez egy csapás volt. Tehát tényleg én úgy éreztem magam, mint hogyha nem tudom, az apám tagadott volna ki, tehát valami ilyen családon belüli agresszió ért volna. De nyilván mindennek lehet pozitív hatást tulajdonítani, szerintem azért ennek főleg negatív hatása volt. Ha azt mondjuk, hogy Isten a rosszból is tud jót kihozni, akkor talán két pozitív hatást mondhatnék. Az egyik, illetve egyet két irányba. Ez megtisztította a régi rítust. Egyrészt megtisztította a divat jelenségektől, tehát azok maradtak talpon, akik tényleg elkötelezettek és álhatatosak voltak. Másrészt pedig bizonyos értelemben igazolta azt a magatartást, amelyet a régi rítusú hívek és papok a rendelkezésükre álló post summorum pontificum időszakban képviseltek. Hiszen a Traditionis Custodes után a sorsunk a püspökeink kezébe került. A püspökök többnyire létező közösségekről hoztak ítéletet, és ha nem föltételezzük, hogy a püspökök tömegesen tiszta rossz indulatból cselekedtek volna, akkor azt gondolhatjuk, hogy a tapasztalataikból vontak le következtetéseket. Azokat a közösségeket, és magunkat is talán sorolhatjuk ide, amelyeket volt alkalmuk megismerni, és pozitív benyomásaik alakultak ki, azt látták, hogy tényleg gazdagítjuk az egyházmegyéjük életét, azokat általában többé-kevésbé nyugton hagytak. Tehát mi közvetlenül nem érzékeltük azt, hogy derékba törte volna a fejlődésünket ez a dokumentum. De nyilvánvaló, hogy ha voltak olyan közösségek, amelyek a Benedek pápa által nekik adott bizalom örve alatt destruktív, vagy legalábbis az egyház többi részével szemben ellenséges magatartást ápoltak, akkor ezek nem keltettek jó benyomást a püspökökben, és nyilván a püspökök ennek megfelelő döntéseket hoztak, amikor
lehetőségük nyílt. Gyermekatya. Igen, tehát én is azt hiszem, hogy ugye, tehát az élet élni akar. Az életet nem lehet ugye adminisztratív rendelkezésekkel megszüntetni. Az egyszerűen fejlődik. Ami életképes, azt nem lehet beszüntetni. Tehát mi is, én azt hiszem, hogy az életképességünket bizonyítottuk ezáltal, és hát valóban ez nagyon fontos, hogy tehát nem az a helyes fejlődés, hogy mi most kiszakadva, gettósodva, szektásodva próbálunk ugye függetlenedni a püspököktől, a helyi papságtól, a helyi plébániáktól, hanem integrálódni. Tehát ugye én is azt tapasztaltam, több püspökkel is tárgyalva személyesen, hogyha személyesen oda megyünk egy püspökhöz, nem az ellenséget látjuk benne, nem a modernista eretneket, bocsánat, nem azt, aki a halálomat akarja, hanem azt az embert, aki keresztény testvérem. Amellett, hogy elöljárom is természetesen, de emberszámba veszem, emberileg beszélek hozzá, elmondom őszintén a helyzetemet, a kívánságaimat, stb., hogy erre nem az lesz a válasz, hogy kifelé. Tehát, hogy erre emberséges választ fogok kapni. Mi azt tapasztaltuk most az elmúlt években a mi helyi magyar püspökeinkkel, elöljáróinkkal, és ez nagyon jó. Tehát, hogy sajnos ugye ez a legutóbbi püspök szentelés is, ami az idén történt, ugye július 1-én, az is valahogy abból a bizalmatlanságból indul ki, hogy hát ez egy modernista egyház, ez egy eretnek egyház, amely már teljesen ugye, amivel nem érdemes tárgyalni, mert ezek mind ugye az ellenségeink. És nincs más lehetőségünk, mint egy teljesen saját szervezetet alakítani és bebiztosítani magunkat. Én azt hiszem, hogy a keresztény út az mindig a bizalom, a ráhagyatkozás az isteni gondviselésre, tehát hogy valóban kiderült most, hogy azáltal, hogy mi a hagyományainkat ápoljuk, hogy a hagyományos liturgiát szeretnénk az azzal járó spiritualitással, teológiával együtt, ez egyáltalán nem kell, hogy magába foglalja a szakadár lelkületet, a szektás lelkületet, és valóban tehát lehetséges ez az út, hogy egy harmóniában a helyi egyházat gazdagítva, abba beépülve, hát tehát egyszerűen javára váljunk annak a közösségnek, amelynek a tagjai lettünk a keresztség által. Hát azt hiszem, hogy ezzel a bizalommal szeretnénk lezárni ezt a beszélgetést, és ezt a lelkületet ápolni magunkban, és nyilván, mint az egyház tagjai imádkozni az egyház egységért, és az egyház jövőért is, akár a régi ritus tekintetében, akár az egyház tagjainak egysége tekintetében. Köszönjük mindenkinek a figyelmet! Köszönjük szépen!